Áldás békességet kívánok mindannyiunknak. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket, így karácsonyra készülvén, az advent harmadik gyertyájának meggyújtásán is túl vagyunk, hiszen múlt vasárnap lelkész elnök úr meggyújtotta intézményünkben a harmadik gyertyát is az adventi koszorunkon. Mai nap pedig a református óvodások érkeztek hozzánk, a szivárvány csoportos kis óvodások, akik egy karácsonyi szép műsorral készültek mindannyiunknak. Szeretettel kérem Önöket, hogy fogadják nagyon nagy szeretettel őket, a szivárvány csoportos óvodásokat a református óvodából. Lá!
nem volt szép virága, nem volt sűrű lombja. Szomorúan nézek szét, eldörrített tájom. Nem látom. Mert senki sem hiába. És várok. Szép lehetnék, de gyönyörű álom. Elmúlt a nyár, az ősz, elérkezett a tél. Hópehekkel játszott a fagyos téli szél. A kicsi fenőfa szívé bánat rágta. Nem leszek szép. Szép soha! Hiába! Kiállít, embereket látok. Ugye mit keresnek? Nincsen szép virágok. Az erdőből? Az erdőben virág kiáltozás halli. Apám, édesapám, megtaláltam itt. Édesapám, jöjjön, hol a kis barkácska? Ne keressük tovább. Itt egy fenyőfácska. Zúzmarás az ága, szép zöld a levele. Jöjjön, édesapám, menjünk haza. Macika, te jövök, nem lányom, fia. Hozzon a kis baltát. Együtt hozzunk ezt a kis fenyőfát. Te szép zöld fenyő, köszöntünk mi téged, hozz örömet mindjájunknak, és boldog új évet. Szabad-e? Bejönne, zöld fenyő vagyok, kicsiknek, nagyoknak, békés jó napot! Jó napot, zöld fenyő! Régen várunk rád, maradj itt mi nálunk, díszítsd a szobát! Nincs tarka. A virágom egyetlen dobozba a távoli erdők üzenetét hoztam. Zúzd maradj, díszíti dobozon ágam, maradj itt mi nálunk, kis karácsonyfának. Szeretett? De jöttem, szívem, sem maradok, hogy veletek töltsem ezt a békés ünnepnapot. Állj ide középre, feldíszítünk szépen, te leszel a legszebb a föld kerekségen. Kis karácsony, nagy karácsony, kis ülte már a kalácsok, a kis sült már ide vélek, ha legyen meg melegében, jaj de rajta a sok gyertya, itt egy szép
Örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszülettek. Békesség most ti néktek, emberek! Örvendezzél, derékvilág! Hangozzatok, jámbor legendák, zsolozsmák, bibliák, imák! Kicsi gyertyák, lobogjatok föl, bóduljunk tömjénnek szagán! Szép dolog ez! Így kell csinálni minden karácsony éjszakán! Karácsony ünnepén mindenhol gyertya ég, békesség jelképe a gyertyalán. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égjen a béke láng mindenhol már. Kis gyertyalák, hol van a kék madár? Mindenki várja őt, miért nem jön már? Sok még a gyűlölet, éjség és szenvedés. Mikor lesz vége már, kis gyertyalán? De az én szívemben nincs nyugalom. Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek? Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek? Szeretnénk megköszönni ezt a gyönyörű karácsonyi műsort. Még egy kis meglepetést viszünk minden lakónak. Nagyon szépen köszönjük azt is. Kívánjatok áldott karácsonyi ünnepeket mindenkinek. Jó? A áldott ünnepeket kívánunk mindannyiunknak. Köszönjük szépen. Mindenhol gyertya ég, békesség jelképe a gyertyalán. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égjen a béke láng mindenhol már.
itt miért nem jön már? Sok még a gyűlölet, kénység és szenvedés. Mikor lesz vége már, kis gyertyalány? Fenyőfa, sok cukor, ajándék mindenhol, de az én szívemben nincs nyugalom. Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek. Karácsony ünnepén mindenhol gyertyafény, békesség jelképe a gyertyalány. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égjen a béke láng mindenhol már. Halvány kis gyertyalánk, hol van a kék madár? Mindenki várja őt, miért nem jön már? Sok még a gyűlölet, készség és szenvedés. Mikor lesz vége már, kis gyertyalány? Fenyőfa, sok cukor, ajándék mindenhol, de az én szívemben nincs nyugalom. Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek? Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek?